Jelenleg még javában zajlanak a munkálatok Nyírkarász központjában. Néhány hónap múlva már egy új és impozáns épületbe költözhet majd be a Master Gut több mint 80 dolgozója, Kisvárdától mindössze 15 kilométeres távolságra. Hasonlóan állnak az építkezések, és hasonló kondíciókkal rendelkezik majd egy másik, szintén több mint 80 férőhelyes munkás hotel Szabolcsbákán is. A komplexumok nem csupán a lakhatást kívánják biztosítani. A cég arra törekszik, hogy a már kész ingatlanok 21. századi körülmények között szolgálják majd ki a dolgozók társadalmi és gazdasági igényeit. 2, maximum 3 ágyas apartmanokban fognak lakni a munkavállalóink, nagy közösségi terekben önálló főzési, ételtárolási, szórakozási lehetőségekkel, sőt úgy választottuk ki a helyszínt, hogy közel 1 hektáros megművelhető kert terület is tartozik a apartmanszállóhoz, úgyhogy egy-egy család, mert családokat is várunk ide, vagy egy-egy közösség fölfoghat akár 2-3-400 négyzetméter területet, és veteményezhet, zöldséget nevelhet. A munkás szállók építésének programja még jó néhány évvel ezelőtt indult el, kezdetben önkormányzatok, majd önkormányzati cégek, később pedig vállalkozások is élhettek ezzel a lehetőséggel. A foglalkoztatás politikáért felelős államtitkár úgy fogalmazott, ezek a beruházások nagyban hozzájárulhatnak ahhoz, hogy Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében is csökkenjen a foglalkoztatási célra a történő elvándorlás. Ha itt, ebben a térségben olyan munkahelyeket tudunk biztosítani, ahol szállás lehetőség van, és mondjuk nem kell sok 10 vagy 100 kilométert utazni ahhoz, hogy az ország másik végén találjon magának munkahelyet jelentősebb költséggel, hanem itt tud maradni a saját közegében, a saját térségében, a saját régiójában, és belátható távolságban van a saját szülőházától, de a munkahelyen való jelenlétet is akár néhány perc alatt tudja biztosítani azáltal, hogy egy teljesen komfortos, megfelelő szálláshelyen tartózkodik. A Master Gut a megye egyik legnagyobb foglalkoztatójának számít, az elmúlt években pedig folyamatosan növekedett a cég. Amíg 2010-ben még 886 munkavállalót alkalmaztak és 22 milliárd forintos árbevételt könyveltek el, 2019-ben ez már 1922 embert és közel 100 milliárdos forgalmat jelentett. A térség országgyűlési képviselője azt emelte ki, a Master Gut a koronavírus járvány idején is a fejlesztést helyezte előtérbe. Nem a leépítésbe, nem az elküldésbe, nem a megszorításokba gondolkodik, hanem azt mondja, hogy amikor nehéz helyzet van, nézzük meg, hogy milyen lépéseket kell tennünk ahhoz, hogy a válság vagy a vírus elmúlása után erősen, stabilan, két lábon állva tudjon tovább maradni a piacon. Jó utat választott, azt mondta, nem küldi el a munkásait, a dolgozóit, megtartja, és próbál neki olyan szolgáltatásokat nyújtani, ami miatt majd, ha a vírus elmúlt, és nagyobb lesz a igény a munkavállalókra, tehát munkavállalóból lesz hiány, akkor azt tudja mondani, hogy gyere hozzám, mert például tudok egy szállást adni. A nyírkarászi szálló 323 millió forintból, a Szabolcs-Bákai Munkás Hotel 265 millió forintból épül fel. A két beruházást a kormány összesen több mint 260 millió forinttal támogatta.